mindenkit, itt vagyunk egy újabb videóban, és a mai videóban Hide and Seek Extreme lesz, nézőkkel, és itt van velem a tesóm is, és most az lesz a kihívás, hogy őt fogjuk követni. Tartsatok velem! De én vagyok a Seeker, szóval ezt a videót végig görgetem. Oké, és amint látom, mindenki megy elbújni, de azt fogom csinálni, hogy így kikicsinyítem a kamerát, és így nézem, hogy ki hova bújik. Oké, és akkor el is indultam. Rivals Pro-nak a helyét szerintem láttam, szóval itt könnyű lesz megtalálni. És ha minden igaz, akkor itt kell, hogy mi az, hogy ja, itt van. Jó, oké. Első ember megtalálva. Szerintem könnyű dolgunk lesz, mert én ezzel a játékkal nagyon sokat szoktam játszani, szóval menjünk is a következő emberre. Oké. Én szerintem most benyomom a sprintet, és itt leugrok. És itt felmegy... túl gyors vagyok, az a baj. Itt felmegyek. Itt felmegyek. És akkor nézzük meg, hogy itt találok-e esetleg valamilyen embert. Először is itt nézzük meg. Szerintem a sapkába is bújhattak egyébként. Oda is szoktak. Egy olyan helyen szoktak emberek. Szekrénynél van egy ilyen. Oké, kaptam információt, hogy hol van a következő ember. Nem tudom, ezt én nem számítom csalásnak, de akkor menjünk is oda. Így is eléggé béna vagyok. És elméletileg ott kell legyen amögött a bábú mögött. Ott a fehér bábú mögött, szóval menjünk is oda. Oké? El is értem, és akkor ide be kell ugrani. És itt is van, jó. Megnyertem, jó, igaz, ez eléggé könnyű kör volt, mert nem voltak olyan sokan. Oké, és nézzük a mapot, szerintem igazából az összes map jó. Én a kitchent nem annyira szeretem, mert ott nincs sok búvóhely. És akkor a map nem más, mint a backyard. Ezen tudok egy nagyon jó búvóhelyet, de most a tesómat kell kövessem, úgyhogy let's go! Rivals Pro Pay to Win lett a kereső, úgyhogy követem is a tesómat. Na, menjünk búvóhelyet keresni. Let's go! Jó, én leestem! Na! Remélem ő is utánam ugrik, hogyha már így leestem. De most... itt van, látom. Jó! Oké, menjünk akkor valamilyen búvóhelyre. Ja, hát de ki is lépett. Úgyhogy ezt számíthatunk környerésnek? Nem tudom. A következő map pedig nem tudom melyik lesz. Nézzük. Az ott itt, nem tudom, hogy jól ejtem-e ki, de ezzel nagyon sok búvóhelyet tudok, szóval a kereső 3 ember közül lehet valaki, vagy én, VNT Kacsa, vagy a tesóm, igen, akkor a tesóm lesz. Szóval bújjunk is el, én is szerintem majd lehet, hogy segítek neki, igaz, 2 embert megtalálni könnyű. Na menjünk. Az a baj, hogy most hall engem, szóval nem mondhatom el, hogy hova bújjok. Itt szerintem menjünk ide. És akkor itt szerintem az a jó megoldás, hogyha itt hátra megyünk ide, nem mondom, hogy hova. Itt megyünk, és akkor én amondó vagyok, hogy bújjunk el ide. Oké. Elárultam a tesómnak, hogy hol vagyok. Nézzük meg, hogy elkap-e minket. Oké, és amint látom, el is indult. Én ugye azt mondtam neki, hogy a biciklinek a környékén, de az lehet akárhol is. Lehet akár a biciklinek a teteje. Vagy az is lehet, hogy a bicikli környékén mondjuk elbújtam a tévé mögé. Szóval ezt nem lehet tudni. Most éppen, amint látom a tesómot, hátra megy, megnézi a tévé mögött, hogy esetleg ott vagyok-e. Benéz a falhoz is. Tényleg benéz mindenhova, de nem talál
ezért magamnak annyi nehezítést adok, hogy tántolok egyet. Na nézzük, hogy ebből vajon megtalál-e? Tudod mit? Még egyszer tántolok. Nem tudom, hogy ez honnan hallatszódott, de most éppen távolodik el tőlem. Szerintem már itt van fent, amint látjátok, itt van fent valami Csupi Vick nevű ember. Őt még nem találta meg, szóval úgy döntöttem, hogy segítek neki. Na szóval ide kijöttem. Itt vagyok a tévé előtt, gyere és kapjál el. Elmondom, hogy hol van az az ember. Gyere, itt vagyok, kapjál el. Segítek neked most ennyit. Gyere. Kapjál el már el. Jó? És a másik ember itt van a dobozok között. Itt a spónnál. Amúgy ezt nem tudom, kicsinyegtem, hogy hol van. Itt ezek mellett, ott a létre és a két doboz között van. Továbbra is spectételem, és amikor már közeledik hozzá a tesóm, akkor majd beszólok. A tesóm sikeresen meg is nyerte ezt a kört. Jó, igaz, egy kicsit csaltunk, de ez most nem baj. Oké, a következő map pedig nem tudom melyik map lesz. Amúgy kiválasztottam Robuxért, csak az, hogy egy Robuxom van. Nem tudom kiválasztani. Na, nézzük a mapot. A backyard, ezen tudok legyen jó helyet, csak ahhoz ne legyek a seeker. Ahhoz az kell, hogy ne én legyek. Na nézzük, vajon ki lesz. Na vajon ki lesz? A Csupi Vick! Szóval akkor a tesómmal elbújhatunk egy olyan helyre, ahol valószínűleg nem fog minket megtalálni. Oké. El is indulunk. És itt gyere fel itt ezen a fán. Itt vagyok. Itt gyere ki, itt vagyok. Ó, nem baj, hogy leestél. Oké, gyere. Szerintem egy másik szerverre átmegyünk, mert kilépett a kereső, és így csak ketten maradtunk. Oké, és én be is léptem, most várunk a tesómra. Ó, már itt is van, már látom, benn van a szerveren, szóval ezt a kört szerintem elszkippeljük, és aztán mehet a játék. Oké, és akkor most lesz vége a körnek, és akkor nézzük, hogy melyik map lesz. Ja igen, egy ilyen szerverre keveredtünk, de itt van a tesóm is. És amit láttam, ezek az emberek nem bújtak el elég jó helyre, szóval ha kereső lennék még tesóm, akkor könnyű dolgunk lenne. Sőt, ráadásul a hálószoba, igen, az a hálószoba. A hálószobába fogunk menni, nézzük, hogy ki lesz vajon a kereső. És... jó, szerintem most már nem én leszek, hogy a tesóm, oké. Rim 00998 a kereső. És akkor el is indulhatunk. Itt van, ugye megvárom a tesómat. És akkor én őt fogom követni. Itt nem tudunk szerintem kiugrani. Szóval én ezt a helyet választanám, mivel eléggé rosszak. Nem, gyere! Szóval... és akkor most úgy döntöttük a tesómmal, hogy bemegyünk oda az ajtó mögé, ami már látható, nyilván csak egy ajtó van, azt lehet csak látni. És mi most akkor oda fogunk elbújni. Ja igen, egyébként a nézők sokan kérdezték, hogy miért nem tudok írni a setre, hogy haragszok-e valakire. Nem haragszok én senkire, hanem csak azt történt, mindjárt megmutatom, csak bújjunk el. Nem haragszok én senkire, hanem csak az történt, hogy valamit írt be a tesóm, és ezért most akármit is írok, például beírom, hogy szia, és akkor még 2 napra reportolva vagyok, szóval ha minden igaz, akkor holnap után este 8-kor már tudni fogok csatolni. És akkor én elmondom, hogy megtételjük a keresőt. Ó, szerintem a kereső az azért már profi. Meg itt úgy látom, hogy nem jöttek be emberek azóta, amióta bejoinoltam. Az jó helyen volt mondjuk. Azt mondjuk én nem biztos, hogy megtaláltam volna. De nézzük, hogy vajon megtalál-e minket. Amúgy szerintem nem fog, mert ez a legjobb hely. Ide nem szoktak benézni. Csak a tesó.
tudunk majd bújni. Hogyha közeledne esetleg a kereső, de ilyen nem történik egyenlőre. És amint látom, észrevett minket, szóval futunk. Engem megtalált, sajnos remélem a tesómat nem fogja, és egyenlőre nekem nem úgy tűnik. És sajnos megtalálták, úgyhogy nézzük, hogy hova bújtak a többiek. Ó, a pingvinek mögött az jó hely. Stromchasser 1, egy közmunkás, itt bújik a pingvinek mögött. Aztán az a kereső, itt Amelo a 2 pedig a másik pingvin mögött. Irma Cremelie pedig itt valamelyik könyveknél. Ez nagyon rossz hely egyébként. Firelord, alsó vonal 5091. Nutella az milyen helyen bújik? Jó, ezt egyébként nem biztos, hogy én észrevenném. Szóval nem tudom, ez már jobb helynek tűnik, csak az a baj, hogy itt kilóg. És igen, nézzük szerintem a keresőt, hogy megtalál-e valakit. Amúgy közeledik felé, csak valószínűleg azt a teleportáló padot nem ismeri. Szerintem ezt a kört elszkippelem. Egy ember kilépett, és ahogy látom, valakinek pont akkor lépett be, amikor egy ember kilépett, de ezt az 5 másodpercet akkor mondó vagyok, hogy most már várjuk meg. 3, 2, 1, és le is telt. Igen, sajnos nem vagyunk most rajta a ranglistán, de a következő körben biztos, hogy rajta leszünk, mert akármelyik map lesz, a legjobb helyre fogunk elbújni, és engem nem érdekel. Oké, nézzük a mapot, hogy melyik lesz az. Nem tudom amúgy melyik lehet, de amúgy az összes jó, mondom, a kitchen nem annyira. A store, ebben nagyon sok helyet tudunk. Oda szerintem a dugozokhoz fogunk elbújni. A tesó nem múlik, hogy oda megyünk, vagy nem, de én azt kérem tőle, hogy menjünk oda. Jó, én vagyok a kereső. Pont a kedvenc pályámon, hát köszönöm szépen, nem baj. Azt mondom, hogy bújjon el a tesóm is. És így ezt amúgy megmutatom akár mindenkinek. Oda kiugranak, ott felmennek egy csomóan, így lehet látni, nem tudom, hogy ez csalásnak számít-e. Oda felteleportálnak, ott éppen gyűjtik a frizdeket ott fent, ott alul még ott látszik a tesóm is. Amúgy neki tudok egy megszokott helyét. Aha, ott elment, szóval már nem a megszokott helyre fog bújni. Itt valaki... Aha, de hát akkor valakit nagyon könnyű lesz megtalálni, mert ő ide lebújt. Ide le. Valaki úgy látom, hogy oda nem. Jó, 10 másodperc. Amúgy szerintem örülök, ha 3 embert megtalálok, na. 6, 5, 4, 3, 2, 1, és el is indulok. Elindult a kacsa. És akkor nézzük, hogy hány embert fogok megtalálni. Most, mint mondtam, akkor egy taktikát tudok követni. De hát, hogy akkor itt begyűjtöm először a könyveket. És akkor itt leugrok, itt megpróbálok ide. Ó, ne! Jó, mindegy. Nem, itt sincs senki. Ott egy ember, azt elkapom. Jó, és akkor meg is jó, és akkor itt nézzük meg. Aha, hallom a tesónak a táncát. Szerintem itt lesz a dobozoknál amúgy. Vagy nem biztos, de reménykedjünk, hogy itt lesz a dobozoknál. Aha, eléggé messziről hallom, szóval szerintem nem itt lesz, mindegy, ha hagyjuk is.
én szerintem ide beragadtam. Jó, és én sajnos beragadtam, úgyhogy sajnos megnyerték az emberek. És amíg bocsánat, hogyha a tesóm néha-néha belebeszél, kértem, hogy ne, de nem baj. Most így az ő hangja is egy kicsit hallatszódni fog. Az a baj, beragadtam, de így is 2 ember maradt, és emlékeztek, mit mondtam az elején? Örülök, ha 3 embert megtalálok. Ahhoz képest ez elég jó arány, a pálya pedig a sztorna. Remélem most azért nem én leszek a kereső, de hát, hogy én is el szeretnék bújni a kedvenc pályámon. Csak sajnos a tesómat kell követnem. Remélem ő lesz a kereső, és akkor nem kell őt követnem. Stop! Sösö! 5 lesz a kereső. Úgyhogy a tesómat megkérem, hogyha lehet menjünk oda a dobozokhoz. Azért, mert az a kedvenc helyem. Vagy egyébként lehet a csaphoz is, de most a tesómat kell követnem. Szerintem bújjunk oda a tűzcsaphoz, az eléggé a tesóm az automatáknak a nyomkodójához, ahogy hívjam, ahol bepötyögik ugye a pénzt, hogy melyiket adják ki, és ezért most őt kell követnem, sajnos pedig amúgy olyan jó hely. Amúgy ezt megibeszéltem, hogy megnézem gyorsan azt az üvegajtót, hogy oda ki lehet-e bágolni, mert az nagyon jó hely egyébként. Majd utána megígértem a tesómnak, hogy majd oda megyek, de ezt muszáj lecsekkolnom. És hogyha pont arra jön a kereső, akkor meg sajnos elkap, de amint láttam, nem erre jön, hanem ott ugrálgat oda bele. Ó, közben nem szoktam felszállítat. Ott jön a szíker, magyarul kereső, ott leugrott, ahogy láttam, de nem biztos, hogy ő volt az, és akkor így ide fogok bújni ide a szélére, hogyha fel tudnék oda ugrani, de nem biztos, hogy fel tudok oda. Szóval csak megpróbálni. Próbált megér? És akkor itt van, ide nem tudok kimenni. Szóval, az lesz a választásom, hogy megint megpróbálok oda felteleportálni, vagy esetleg visszamenni oda, ahol kezdtük. Szóval én most éppen itt futok, és akkor itt megnézem, mondjuk, a kereső eléggé közel van hozzám, szóval megnézem, hogy a kereső merre van. Oké, és megmutatom, hogy hol van a kereső, itt van. Szóval nekem pontosan van időm visszamenni oda, ahonnan kezdtük a játékot. És akkor itt is vagyok. A kereső ugye nem indul errefele. Én ott vagyok fenn. De elindult errefele. Szóval gyorsan el kell bújjak. Nagyon gyorsan. Nincs más választás, nagyon gyorsan el kell bújjak, és én szerintem tudom, hogy hova fogok elbújni, ezt megmutatom nektek is gyorsan. Ide fel kell ugrani a dobozokhoz, és akkor itt van ez. És akkor ott lesz még egy ilyen ugró fekete lap, és akkor arra pedig tudok ugrani, és itt van egy kredit, ennek is nagyon-nagyon örülök. És akkor ide felbújtam a sarokba, remélem a kereső egyébként akkor nem látok meg biztosan, vagyis hát remélem. Ki is lépett, úgyhogy GG. És én szerintem most úgy döntöttem, hogy még egy kört lejátszunk, és aztán vége van a videónak, mert így is már elég hosszúra sikerült, és egy kör 3 perces. Ha én vagyok a kereső, akkor meg vége a videónak, és el se köszöntem, oké? A pálya pedig nem tudom mi legyen. Közben valaki beléptek, nagyon szerencsés. A workshop! Abban nagyon sok helyet tudunk a tesómmal, szóval az